Svédországi szoros veresége után is továbbjutási esélyi vannak a Csurgó férfi kézilabda csapatának az EHF Kupa csoport küzdelmeiben. Miután 4 ponttal áll Imre Vilmos gárdája, fej-fej mellett a következő ellenféllel, az Ademar Leónnal, amelyet itthon fogadnak, amint a szombat délután élőben is láthatják a Digisport 1-en. Most a somogyiak válogatott beállójával, Herbert Gáborral latolgatjuk az esélyeket. Ha minden igaz, akkor itt van a telefonban. Halló, jó reggelt kívánok, szervusz! Jó reggelt kívánok, üdvözlöm a nézőket! Gábor, mennyire regenerálódtatok a Szeged elleni kupamecs megpróbáltatása és a svédországi EHF kirándulás után? Hát ez a legnagyobb problémánk az elmúlt másfél hétben, hogy a regenerációt valahogy megoldani. Ugye magyar viszonylatban Szeged sincs közel Csurgóhoz, úgyhogy tegnap hajnali 3 óra is elmúlt, mire hazaérkeztünk, úgyhogy a terapi nap az elment a különböző kezelésekre, úszásra, többi, és a mai nap fogunk majd készülni a spanyolokra. Azt a szegediek edzője is elismerte, hogy ez a 34-20-as vereség ez túlzó volt, hiszen nálatok azért a végén már inkább a Imre mester a fiatalokat próbálgatta. Van-e a szegedi meccsnek szerinted olyan tapasztalata, ami hasznosítható a León ellen is az EHF meccsen? Ugye a Piknél is spanyol edző játszott, szándéka szerint spanyol stílusú kézilabdát. Igen, bár különböző azt gondolom a két csapatnak a játéka, de azért vannak olyan elemek, különböző taktikai megoldások, ugye tudva levő a spanyol kézlabdáról, hogy lesakkoznak mindent, átolt szettik pontosan, úgyhogy ebbe biztos, hogy készültünk. Én azt gondolom, hogy Szegeden is egy 40-45 percig egy komoly erőfeszítésre készítettük a Szegedet, és azért az sem titok, hogy a Szegednek a játék minősége és azt gondolom a Leoni között azért van különbség. No, de akkor nézzük, hogy mi a különbség és mekkora szerinted? Hát főképp én azt gondolom, hogy a játékosok alapképességei között van különbség, tehát a Szeged úgymond, én azt gondolom, hogy meg az elmúlt éveket is nézve, tehát ő csak átutazó ebbe az Európa kupában, a Szegednek a helye a BL-ben van, a mostani előszörnyokat is nézve, látjuk, hogy a Metalurg, aki kiverte őket a wildcardon, ők is a legjobbak közébe jutottak, már 16 között vannak a BL-ben, úgyhogy míg a Leon azért a harmadik, negyedik, lehet, hogy most aztán még kicsit hátrébb is van a bajnokságban, 5.-6. helyen van a spanyol bajnokságban, arról pedig tudjuk, hogy az utóbbi években azért egy picit meggyengült. A Barcelona kiemelkedik, viszont onnantól kezdve egy nagyon kiegyensúlyozott bajnokságnak tekinthető a spanyol. Na most a Lugi ellen idegenben nem sikerült ugyan nyernetek, de sok gólt lőttetek, és kisebb volt a különbség, mint az itthoni győzelmetekkor. Most te hány százalék esélyt adsz a csoport továbbjutásra? Nem állnak annyira rosszul a dolgok. Nem állnak annyira rosszul a dolgok, viszont azt látni kell, hogy a nagy szanszunkat azt Svédországba elpuskáztuk. Hát emberi számítások szerint, meg a papírformát nézve, bár ebbe a csoportba azt nem nagyon lehet nézni. Igen. Minimum 3 pont kell a következő két mérkőzésen a továbbjutáshoz, mert ugye most már tekingetünk kifelé is, és úgy néz ki, hogy sajnos a csoport második helye az nem lesz elég a továbbjutáshoz. Ugye van ez az érdekes rendszer, hogy amennyiben a Berlin első vagy második helyen végez a csoportjába, ami szinte biztos is, autentikusan Final Four résztvevők, és mivel ennyire körbeveri itt egymást ebbe a csoportba ez a 4 csapat, ezért valószínű, hogy az itteni csoport másik lesz az a másik, aki nem szerepelhet a negyed döntőben. Úgyhogy csoport győzelem kéne, az pedig minimum 3 pont. Na most a Leon ellen készülve, mi az, amit is speciálisan gyakoroltok? Mire készültök? Mik lehetnek a gyengeségeik? Hát, hogyha őszinte vagyok, akkor azt mondom, hogy még nem tudom, mert a tegnapi nap ugye volt ez a regenerációs nap, és most fogunk kezdeni videóval 11 órától a Leonra készülni, de hát azért vannak olyan dolgok, ami ugye egy hónapja volt a kinti mérkőzés, amire emlékszünk. Azóta láttuk a Leonnak 2 mérkőzését is, az egyik televízió, úgyhogy azt meg tudtuk nézni. Nagy dolgok, új dolgok nincsenek a játékukban, és kint is azt gondolom, hogy nem az ő játékuk, nem tettek olyan dolgot, ami nekünk számunkra ismeretlen lett volna, inkább a saját hibáink miatt szenvedtünk súlyos vereséget a kint mérkőzésen. Gábor, neked elől vagy védekezésben lesz nehezebb feladatod, mit gondolsz? Hát én azt gondolom, hogy nekem csak védekezésben lett feladatom arra a pár alkalomra, amikor meg átlépem a félpályát, akkor majd próbálok segíteni a többieknek, de én úgy gondolom, hogy a Willi majd a védekezésben számít majd rám.
Akármi is lesz, egy biztos, nektek ez egy ilyen tapasztalatszerző jutalomjáték és első éve a Nemzetközi Kupában. Ugye te 2011-ben éppen külföldi ajánlatokat visszautasítva tetted át a székhelyedet Szegedről Csurgóra. Hát jövőre veled ugyanott jól érzed magad, továbbra is nagyok a célok és lehet építkezni? Igen, én is azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó döntés volt a pályafutásomban, hogy ideigazoltam. Igen, megegyeztem egy újabb egy évre a klubban, hogy maradok. Igen, nagyok a tervek, de hát még most derül ki, hogy jövőre milyen versenysorozatokba tudunk indulni. Ugye hallja az ember a kósza híreket, hogy a két top csapatunk, a Veszprém és a Szeged ugye a Sehaliga felé kacsingat. Úgyhogy kérdés, hogy milyen lesz a magyar bajnokság lebonyolítása, úgyhogy nem egyszerű a klubvezetőinknek a feladata, hogy csábítsanak ide játékosokat akár Magyarországról, akár külföldről. Én bízom benne, hogy olyan döntés születik, ami a mi útunkat is majd megkönnyíti, és én abban bízok, hogy a jövő héten kezdő rájátszásban olyan helyezést tudunk elérni, ami konkrétan a dobogó, hogy jövőre is ebbe az Európa kupába legalább el tudjunk indulni. Na Gábor, addig viszont akkor a hétvégén. A Digi Sporton is nézzünk benneteket, és hajrá Csurgó, jó meccset és győzelmet. Köszi szépen, hogy velünk voltál. Na, ezt köszönöm én is, viszontlátásra.